senki nem kíváncsi a zenére. Senki nem kíváncsi a jövőjére. Hát igen, senki se kíváncsi a zenére, senki se kíváncsi a jövőjére. Ideje lenne odébb állni egy másik városba. Maradunk. Vársz valakit? Maradunk egy. És eljönnek? Nem tudom, várunk. Akkor legalább mesélj róluk. Meséljen? Hát jó. Volt egyszer egy kisváros, talán éppen olyan, mint ez, és ebben a kisvárosban egy házikó, aminek a hátsó részében áll egy sajtkészítő műhely, talán éppen olyan, mint az ott. És ebben a sajtkészítő műhelyben lakott egy szorgalmas, élelmes, szürke egércsalád. Igen,
már a neve is nagyon érdekes. Úgy hívják Zakariás. Zakariás? Zakariás? Micsoda néz? És képzeljétek, ez a Zakariás felkezdik meg énekel is. Egyszer ismertem egy embert, aki... Vártad? Nem áll közben. De nem csak felkezdik meg énekel, hanem van egy kis ládája. És ebben a ládában sajt van! Nem sajt, hanem apró kis kártyák. És ezekre a kártyákra rá van írva az emberek sorsa. Hát nem érdekes? Tanulják is, mi a mindenkinek meg van írva a maga sorsa. Az egerekének szerint macskaszegényből olvasható. Lényegén ne gyertek ezt a gyereket! Te pedig ne szólj, ne gyernek anyjára! És most a legérdekesebb. Ezeket a kártyákat egerek muzigálják ki a ládikából. Mi? Egerek? És nem is akármilyen egerek, hanem fehér egerek. Fehér egerek! Igen. Olyanok, mint... Na jó, nekem ebből elég a hazudozásból. Fehér egerek nincsenek. De igenis vannak. Márton? Igenis nekem. Vannak fehér egerek? Nincsenek nekem. Na látod. De akkor is láttam őket. És volt köztük egy nagyon aranyos kislány. És az is fehér? Mint a legfrissebb sav. Nem, mint a frissen esett hó. Fehér egerek, frissen esett hónul vettem ebből eleget mondani. Gyerjünk, vacsorázzunk. Na de... Sommarság is felik előtt. Rofkort emenkálni, trapista etállni. Kenyérre vaj, a sajt. Az is jó, sajtra sajt. Szebb a földön, mint sajtban nagy, egész ágakban a nyál összefut, a szélét kikezdjük, így lesz nagyon, bajszünkon sajtmosra csütök ragyog. Nincs szebb a földön, mint sajtban a sajt, az egész szív más nem óhajt, háromszög kocka, kerek a sajt, az egész táj, ezért sóhajt. Nincs is szebb szív, mint sárga a sajt, a sárga világ nem vagy bajban, rágyatva rapjat mondjon a sajt, de halka tegyél, nem csak nagy zajt. Jöjjenek csak, kedvesem, innen jön a sajtszok. Fuzsina! Igenis, mama. Albin, én ezt nem bírom tovább. Először Hardesző szökjünk meg Zakariástól, aztán Mondom, hogy fejben vagyunk, innen jön a sajtszok. végighúzol bennünket ezen a lehetetlen városon, és sehol semmi. Hát látom, fejben vagyunk. Én ezt nem bírom tovább. Az a szökés Zakariástól. Talán vissza kellene menni Zakariás bácsihoz. Visszamenni soha? Na de a becsület, papa. Éppen ez az kislányom, a becsület nem engedi. Ezt jegyez meg jól. Egy alsó és ősregér valaki, Albino Albin. Még soha sehonnan nem fordít vissza. Helyes! Köszönöm, kedvesem, de onnan, de megint csuklandozok sajtszakot érzek. Bekukkantok. Ment. Albin, vigyázzon magára, kedvesem! Mi lesz velünk, kislányom, ha nem tér vissza többé? Miért ne jönne vissza? Győzelem, győzelem! Albin, csak hogy visszajön. Mi van bent? Sajt szerint a sajt. Egy egész sajtkészítő műhelyen egy
alsó és felsőlegérfarki albinum vagyok, ő pedig a hitvesem, felső és alsó legérfarki, és ő a kislányom Fruzsina. Alsó és felső ágérfarki, felső és alsó ágérfarki Fruzsina. A torkomon akadt a sajt, vizet! Vizet a mamának! Dehogy drágám! Most már jön magam. Nos, amint látom, csak múló rosszul lét volt, engedjem meg asszonyom, bemutatkozzam. Alsó és felső legérfarki albin vagyok, Szeléna kedvesem. Parancsoljon! Ő pedig a hitvesem, felső és alsó legérfarki Szeléna. Fruzsina, Igenis, papa. és őt a kislányom Fruzsina. Kezd csókolom. Szervusz! Szia! Nem kérsz egy kis sajtot, Fruzsi? De, nagyon szívesen, kérlek szépen. Tessék! Igen. Fruzsina! Igen, mama. Látom! Igenis, Lidikém! Szólj már valamit! Én! Te! Én! Te! Adj Isten! Tuti, na itt ne figyeljen az úr! Először is mind fehér egerekkel nem tárgyalunk, másodszor is mindképpen vacsorázunk. Ó, pardon, csak folytassák miattig. Nem fejeztem be! Mama! Csend! Másodszor is mind nem szokásunk vendégeket fogadni, pláne nem hivatalunkat. Ó, hát mi nem is vendégségbe jöttünk, hanem Hanem úgy gondoltuk, hogy elég nagy ez a sajtkészítő műhely, így hát mi is beköltözünk. ide? Igen, ide! Ugye milyen jogon? Nyomjában ne költöztek ide! Abi! Ne izgassa fel magát szeherben! Menjünk! Nagyon szerintem. Albin csak nem akar lealacsonyodni ezekkel a közönségesekkel veszekedni, hogy mi közönséges egerek, te sápkoros piszkafa! Vízihó! Na meglátszok majd, adok egy nagyobb eviszkóros bundádnak! Ez jön! Sajnos nem vagyok hajlandó ezt tovább hallgatni. Van szerencsém közölni önökkel, hogy mostantól kezdve a sajtműhely jobb fel a miénk, az ősi egértörvény az a hegyes foglyogán. Jó éjszakát! Mi? Ha nem tetszik, azt mondja, már is költözhetnek. Jöjjön szépen! Fuzsina, kövess atyádat! Igenis, mama. Kezd csókolom. Fuzsina! Hát én mindjárt agyvérzés kapok. Hát engem is majdnem levert a víz! Te Márton! Igenis, Lidikém! Ezek beköltöznek! Az lehetetlen! Márton, de én nem beköltöznek! Akkor beköltöznek, Lidikém! Márton! Igen? Ezeknek villájuk is van! Az lehetetlen, Lidikém! Márton, én vagyok van! Akkor én akarom! Márton! Ezek villában és késsel eszik a sajtot! Az lehetetlen, Lidikém! Márton, én mondtam, ezzel eszik! Akkor azzal eszik, Lidikém, azzal eszik! Ó, segíts már! Márton! Igen? Ezek lefekszenek! Az lehetetlen! Márton, Akkor lefekszenek, ahogy! Ja, mondom, segíts már! Márton! Csinálj már valamit! Ilyenkor! Igen, ilyenkor! Lidikém, ilyenkor csak egyet tudom. Aludni. Tucsi-mucsi! Majd reggel! Somáltam maradok! Frusi! Én vagyok az Soma. Mit keresel itt? Ne haragudj, hogy felébresztettelek, de... Szóval téged Somának hívnak. Hát, valahogy így. Téged pedig Frusinának hívnak, ugye? Hát valahogy így. Hoztam neked egy kis sajtot. Elfogadod? De most nem eszem meg, elteszem emlékbe. Nem vagy éhes. Nem, mert ott hátul, a sajtdoboz mögött találtunk egy kocsi kerék nagyságú eventálit, így aztán nem vagyok éhes. Kár. Miért kár? Gondoltam, elföltözgatunk együtt, és közben meg beszélgetünk. Beszélgetni feladozás nélkül is lehet. Ez igaz. Hát akkor beszélgessünk. Beszélgessünk. Cinta. Most miért hallgatsz? Nem tudom. Valahogy nem tudom elkezdeni. Hát akkor elkezdem. Cinta.
macska, akkor sipírc. Ne pattogj már, mint a bolha! De Soma, én kezdek tőled félni. Te nem félsz a macskától. Ki mondta, hogy nem félek? Én nagyon is félek a macskától. Nem érted, félsz és mégsem szaladsz. De ez nem jelenti azt, hogy innen most elszaladjak. Na hát én nem értelek téged, Soma. Mindjárt megmagyarázom. Ez a macska... Ez a macska a padláson van, és még sohasem jött le ide. De még lejöhet. Mi már elég régen vagyunk itt, és még sohasem jött le. Furcsa macska. Meghiszem azt. Képzeld! Úgy hívják, hogy a nagy macska mágus. Szóval a varázsló macska. A nagy macska mágus. És miben áll a varázstudomány? Mindent tud. Mindent? Például, ha azt akarná, hogy mi ketten most mentem változzunk 2 kunkori sajthéjá, akkor egy szempillantás alatt 2 kunkori sajthé heverne itt a padon. Jaj! Na, ne remeg! Eddig még sohasem csinált ilyet. De mit csinálhat? Ki tudja? Egyet azért jegyezd meg. Ez a lépcső, a padlásra vezet. Ígérd meg nekem, hogy soha de soha nem teszed a lábad, még az első fokára sem. Még az első fokára sem. Még arra sem. Meg kérek. Meg, de Soma, neked miért fontos, hogy nem megyek fel a padlásra? Mert nagyon megkedveltelek, na. Én is téged, Soma. De Fruzsi, megpuszilhatom a fülecskédet? Hát ha annyira akarod.
savat. Bocsáss meg, Somacskám, ez életem utolsó sajtocskáját most még megeszem, és jöhet a vég. Bocsáss meg, Somacskám, én ezt már nem bírom tovább. Jaj, a macska! Nem, most nem szabad gyávának lenni. A macska az egyetlen megoldás. Gyerünk! Jaj, nekem! Hát meg mit keresel itt, ahová elérnék már is? Drága, jó, félelmetes nagy macska mágus, én hozzágyartam. Azt látom, különben nem lennék. Na és no, Honnan tudod, hogy Fusinának hívnak? a nagy macska mágus minden. Minden? Különben ne szakadj felül, mert attól olyan világes leszek, hogy rögtön bekapnak. Ha! Pedig én nem szeretem ezt. Először mindig átszabjászolni az egyecskékkel. Tőlem akár azonnal is bekaphatsz. Nekem már úgyis mindegy. Olyan nehéz a széka. Nagyon István, nem kell annyira elkeseredni, hát ha segíthetek valamivel. Én rajtam már nem lehet segíteni. Itt vagyok, tessék, harapj! Jó, nem kell annyira kétségbe esni. Hát ha segíthetek valamivel. Bár eléggé furcsa dolog, hogy egy egérnek éppen egy macska sem. Na de hát a világban annyi furcsa dolog történik mostanában. Kivel lett ki a múlt? Soma. Azt mondtad, hogy segíteni? Azt. És mindenre képes vagy? Azt. Akkor drága, jó félelmetes nagy macska mágus, változtass engemet szürke elvérré. Szürke elvérré? Igen, szürke elvérré. Jól meggondoltad? Jól. Egészen biztosan? Egészen biztosan. Rendben, de figyelmeztetnek, hogy a szürke elgyereknek sem könnyebb az életük, mint a fehéreknek. Én akkor is szürke elvér akarok lenni. Jó, mondd el jó erősen a szemedet. Még erősebben, még erősebben, még erősebben. Abra. Drága, jó, félelmetes és nagy macska mágus. Tessék engem felfalni, vagy fehéregéré változtatni. Milyen egéré? Fehéregéré. Rendben van, amúgy is jó napon van, de jó csak. Jól meggondoltad? Jól. Egészen biztosan? Igen. Jó, de figyelmeztetek, hogy a fehér egérnek sem könnyebb az életem, mint a szőlő. De én akkor is akarom. Jó, nyugodjunk a szemed. Még jobban, még jobban, még jobban. Abrakadabra, macska, szőr, macska, gyökér, macska, menő, macska, szőr,
a sejtek. Selina! Elegem van az egészből! Elegem van! Hallatlan, micsoda moda, mintha nem is a mi Istvánunk lenne. Ami! Szörnyű sejtéssel van, de mintha ez nem is a Fruzsinánk lenne. Kedvesen, az képtelen. Már hogy lenne képtelenség? Hát ez a gyerek szűke, tetőtől talpig szűke. Na és a modorra? Igen, a modorja kifejezetten várdolatlan. És a színe? Na majd utána járok én ennek a dolognak. Fruzsi nevet ki, mi az atyai nagyakert neve? Nem tudom is, nem szívnek én. Hallatlan, nem tudjas, nem is érdekli. Szeréneket is, mert nem lehet a mi Istvánunk. A kisasszony felszólítom, hogy azonnal hagyja a házunkat. Na de papa! Mikor, papa? Ha szürkelkedj lennék, mint őt, most azt mondanám, hogy máski! Az bizony! Jó, megyek, de majd még egy pár nap. Na de kedvesem, hol van? Nem tudom, de biztosan, hogy nem ez a mágus. Márton, mindennek te vagy joga, mindennek! De az hajszabadodon a fehér egerekkel, de hát Lidikő! Márton, mindenért te vagy a felelős! Lidikő, soha! Soha! Lidikő! Még egy fehér egér! Hát én mindjárt agyvérzést kapom, Márton, elengedted! De megkaptad a Lidikő! Az tuti-muti, maszkin! Igen, és Lidikő! Nem, hanem a fehér egér! De a feléreged is egér. Na de hát mama, én vagyok a soma. Még hogy Soma, Márton, szagord meg! Hú, ennek se úgy szagoló. Márton! Már azt nem látod sem a régi, is eltettem én. Ennek kis volt a szaga van. Minden fehér egérnek kis volt a szaga van! Nem mindegy neked, mama, hogy milyen szaga van. Még hogy mama, ez már szertelenség, más Igen, és Lidikő. nem kell, hanem Jó, már megyek is. De nehogy aztán megvárjál. még feleség is, máski, máski! Fruzsi, csak hogy végre megvagy. Csak nincs valami bajod. Kitagadtak Soma. Engem is, de most ne ezzel törőd. Az a lényeg, hogy mi együtt vagyunk, és már soha nem fogjuk elhagyni egymást. Ugye nem? Nem hát. Fruzsikám, ide mész. Na, mit szólsz? Soma! Fruzsi, hát veled mi történt? Veled mi történt, Soma? Én fehér lettem, de csak miattad. Én meg mint látom, Szürke. de csak is miattad. Te Soma, miért nézel rám olyan furcsán? De miért néz olyan furcsán rá? Én egyáltalán nem nézek olyan furcsán rám, csak hát tudod, én szürkálgérként ismertelek meg, és most... Igen, én is azt szerettem benned, hogy fehér voltál, de nem baj, Fruzsi, nekem így is nagyon, de nagyon tetszett. Szeretem én a sajtot, de ha kívánod, nem eszem, soha se láttam én még. Nem megy, elfelejtettem. Én is elfelejtettem. Most mit csináljunk? Mit csináljunk? Menjünk fel! Megint felmegyünk hozzá. Igen, Még akkor is, ha... még akkor is, hogyha a macska másodszor nem szalad fel az egeret. Gyerünk! Menjünk! Belátod? Nem! Úgy tűnik, hogy a nagy macska mágus láthatatlanná is tud válni. Vagy csak árult és láss minket azok olyan nagy, bűnű szemeivel. Nagy macska mágus! Neki a vagy még meghaljuk. Hát nem azért jöttünk ide. Nem, már úgyis mindegy. Hívjuk egymást. Jó. Nagy macska mágus! Nagy macska mágus! Nagy macska mágus! Sehol senki. Sehol senki. Jaj! Ó, hát ez csak egy egér. És mennyire pici. Én ilyen piciket még soha sem láttam. Kit kerestek? A nagy macska mágus keressük, de te nem ismered, mert ha ismernéd, már rég felfalt volna. Tudod, a nagy macska mágus rettenetes, borzalmas. Tudom, Honnan tudod? a nagy macska mágus én vagyok. Te! Mi van? Nem hiszitek? Na ide figyeljetek. Nyau! Nyau! Jaj! Cing! Na mit kérdeztek? Gyertek csak szépen is
Mint látjátok, a nagy macska mágus nem más, mint Pascal az egér, mert hogy így hívnak. De akkor miért játszgattél minket abban a nagy macska formában? Nagyon okos kérdés. Azért, mert ismerem a régi macskamondást. Egy házban elég egy macska. Varázshatalmammal macskabőrbe bújhattam, és így távol tarthattam a többi macskát a háztól. Világos? Szóval minden, ami védelmükre szeltett ki? Lehet így is mondani, de lehet úgy is, hogy egyszerűen önvédelemről. Drága Pascal, ha valóban te vagy a nagy macska mágus, akkor változtass minket. Éppen azt akarom csinálni. Mondjátok be a szemeteket. Abra kanadra a macska volt, ahol a szőr, a mágus is egyre a macska. Macska gyökér, macska mentron, macska szőr, elmaradjon a macska. A színcselés változás, legyen egy állomás. Tudnátok lehetni, hallgatnátok, vágjátok a szúrok, azok a szúrok, feljött a jelenség, Köszönjük szépen! ezzel rendben is volnák. Persze akad még egy probléma, a szülők. De hát hogy beszélek én? Tehát akkor menjünk! Egyelőre maradjunk itt. Nyau! Mi az? Illatották a bátorság? Hallgatók? Nem? Hújatok csak elő! Először is szeretném hallani, hogy milyen felaj zene volt. Nem hallok! Az úgy történt, hogy mi szürkágerek vagyunk. Mi meg fehérek? Egy macskának az teljesen mindegy. Az lehet kérem tisztelettel, de a lányunknak. Fuzsina! Mi az egy Fruzsi? Soma! Elég legyen! Nem szégyelitek magatokat? Már se hallottam ott fönn a padláson, mint hogy fehér meg szürke meg fehér. Én a fehéret és a szürkét egyformán szeretem. Az lehet kérem tisztelettel, de hogy bár macskas, ezt nem érthető. Macska? Hát ide figyeljetek, cím! Nyau! Jaj! Na mit csodálkoztok? Én vagyok a nagy macska mágus. Vagy még inkább Pascal, aki elég. Szóval más sem hallottam fönn a padláson, hogy szürke, meg fehér, fehér, meg szürke. Tudnák vagyok, hogy azt nézitek, miben különböztök a helyet, hogy azt nézitek, miben hasonlítok. De a lányunk Fuzsina! Mit, hogy Fruzsi? Soma! Fruzsi, Soma, gyertek! Fuzsina! Ha már a fiatalok így összekomolyodtak, hát is sekő. Fruzsina, Soma! Hogy Isten? Adj Isten! de hát mi az, amiben a szürkék és a fehérek is? Nem tudjátok? Majd ne figyeljetek! Nyau! Figyeljetek, hújatok csak elő. Tulajdonképpen ez lenne az egyik. Akár a szürke egerek, akár a fehérek mind félnek a macskától, nem igaz? De igaz! És a másik kérem tisztelettel. A másik pedig cím. Nyau! Ha megengeditek, előbb falatoznék egy kicsit. Nagyon megéheztem.